Az alapkoncepcióm onnan indult ki, hogy nagyon szeretek többféle kreatív technikával is foglalkozni. Úgy gondoltam, hogy összegyúrom azokat a technikákat, amiben már van tapasztalatom és közel állnak hozzám. Ezért választottam alaptémának a nonverbális filmetűdöt, ami kísérleti, kevert technikájú és zenére komponált. A fotokollázs és digitális frame-by-frame animációt szerettem volna keverni. A cél egy színes, álomszerű, szabad asszociációs kisfilm volt. Az első lépés az ötletelés volt. A füzetembe firkáltam, rajzolgattam, moodboardot készítettem. Közben elkezdtem a fotós nyersanyagok gyártását és a régebbi képeimből való gyűjtést, valamint azokat a festményeimet is befotóztam, amelyeket fel akartam használni később. Itt kaptam pár fotót felhasználáshoz, Mikes Fruzsitól és Sárosi Lilitől. Innen is köszi. Majd meg is kellett szerkesztenem a képeket. Elkezdtem megtervezni a jeleneteket, hogy nagyjából milyen történés követ mit, és hogyan állnak össze egy kerek egészé. Ezután készítettem el hozzá a storyboardot, és írtam meg a forgatókönyvet. Itt kezdett el körvonalazódni bennem, hogy mi is az irány. Persze a végleges filmben több mindent is változtatni kellett. A storyboard alapján elkészítettem a filmhez az animatikot. Teszteket és tesztanimációkat készítettem különböző programokban, hogy kiderüljön, mi a legideálisabb ehhez a technikához. Lankó Krisz sok segítséget nyújtott a felmerülő technikai kérdésekben. Végül Photoshopban készítettem elő a jeleneteket, csináltam meg a karakter és látványterveket. Animációra a TV Paint-et találtam a legkézenfekvőbbnek, sok mindenre volt benne lehetőség. Legtöbbször frame by frame megrajzoltam a képkockákat, a fotókat pedig szintén frame by frame elmozgattam. De több hasznos tool is volt, ami fel tudta gyorsítani a munkafolyamatot. De így is ez volt a legidőigényesebb fázis. A jelenetek 12 FPS-be készültek. Az utómunkát DaVinci Resolve-ban csináltam. Én vágtam a filmemet, és a hangutómunkát pedig Éles Erik készítette. A felhasznált zene és zörejek jogdíjmentesek, és a pixabay.com-ról töltöttem le őket. Szeretném megköszönni minden barátomnak és tanáromnak, akik segítettek és támogattak, hogy elkészülhessen a vizsgafilmem.